Ő meg a boxokat fogjuk nyitni, láthatjátok. Nem tudjátok, de nekem már van egy legendary, nyitottam videón kívül egyet, de nyissunk még, nyitnunk kell. 10 darab legendary, kezdjük is el. Remélem hamar megvegyük egy kicsit lentebb. Na nézd, Spike, nem áll, azt hittem már Spike. Folytassuk. Legalább nyitottunk pluszba egy skint. Meg noob vagyok, én nemrég jöttem a izére, de is már a páradik izénél, bocsánat. Hát kell menni. Szóval játszunk, prostán szoktam pár. Csak, hogy is mondjam. Nem engedett. Nem volt internet, és én kapcsolat. De folytassuk, és így a Google Box-szal. Majd, ahol villogni fogott, megállítom egyelőre. Ez, nem fog ez villogni soha. Jó, itt van, villog. És persze, hogy mit epiket nyitszom. Max. Nézzük, villogni fog-e. Hogy nem legendary. Nem legendary szintén. Nem legendary szintén. Csak izé, Leon van meg aki legendary. És megmondjuk még 9 kell. Oj, még 9 darab legendary star drop kell. Oj. Sajtolcsad. Jó, Szendire. Na nézzük.